Kedves közönség, nagyon jó fejek vagytok. 2 hete arról beszélünk, hogy mit játszunk, ha visszatapsoltok minket. Váratlan bejed minket. És hogy... Jaj, de igen. Köszönjük, hogy itt Budapesten játszhatunk nektek. Fantasztikus a közönség. Szóval, hogy tennénk egy olyan kísérletet, mert hogy ennek a nagyon ilyen mélyreható felvezetésnek, hogy népdal és közösség és a közös alapok és így együtt. Ebben volt egy olyan szál is, hogy mi van akkor, hogyha erre megpróbálunk egy körtáncot, és hogy erre van egy-két beépített emberünk, akik még ott az oszlop mellett kicsit még bátortalanok, de hogy